Volt már olyan veled, hogy ott álltál a szekrény előtt, tele van ruhával, de mégis úgy érzed, hogy nincs mit felvenned? És nem azért, mert nem jó rád méretben, hanem úgy érzed, hogy egyszerűen nem te vagy. Ezek a ruhák nem tükröznek téged. A régi kedvenceidet valahogy idegennek érzed, fészkelődsz benned, húzogatod a szoknyát szélét, igazgatod a blúzt, próbálkozol új dolgokkal, de valahogy semmi sem talál be igazán. A régi stílusod már nem működik, az új pedig még nem állt össze. És ott állsz a két világ között, bizonytalanul, értetlenül, érzed, hogy készen állsz egyfajta változásra, de igazából nem tudod, hogy milyen irányba indulj el. Szerintem nem te vagy az egyetlen, aki ilyen cipőben jár, megnyugtathatlak, hogyha ez aggasztott. Még én is átmentem ezen, én, aki divattal foglalkozom tényleg nap mint nap. Nálam a változás az úgy kezdődött, hogy észrevettem, hogy a magas sarkú cipőim azok csak porosan, magányosan áldogálnak a polcokon. Ugyanez igaz a testhez álló szoknyákról, a szűk badikról, a testformáló fehér neműről. Szóval egyre inkább a kényelmes darabok után nyúltam, ahelyett, hogy a szuper csinos és szexi darabokban nyomorogtam volna, csak azért, hogy mutassam, hogy wow, mennyire csinos vagyok. Csinos vagyok kényelmes ruhákban is, erre döbbentem rá itt az idők folyamán, és egyre inkább ebbe az irányba mentem. Természetesen ez mindenkinél máshogy működik, mindenkinél más a stílusváltás. Hiszen van, aki 40-50 éves korában kezd el igazán nőies vagy szexis ruhákat hordani, mert már nem kell a gyerekek után rohangálni, és végre van lehetősége lecserélni a farmer tornacipő kombót. Változunk, érünk, bölcsülünk, és természetesen ez a változáshoz a ruhatárunknak is kell alkalmazkodnia, hogy tényleg azt fejezze ki, akik ma vagyunk. Szóval, hogyha te is két világ között vagy, és úgy érzed, hogy megértél a változásra, de tele vagy kérdőjelekkel, akkor ez a videó mindenképp neked fog szólni, érdemes megnézni. Szia, hogyha először jársz a csatornán, azért gyorsan bemutatkozom, hogy ne legyünk idegenek egymásnak. Én Virág vagyok, sminkes és stylist, jelenleg Stockholmban élek, itt is dolgozom, és Svédország legnagyobb sminkiskolájában vagyok vezető sminktanár, és képzeljétek el, hogy most volt 10 éve, hogy itt dolgozom a Makeup Institute Stockholmba, és egy kis meglepi bulival készültek nekem a kollégáim, illetve főnökeim. Egészen megható volt, komolyan mondom, hogy így értékelik 10 év munkáját. Az évek alatt tényleg több 100 diákot képeztem ki, a kezdőtől a profi sminkesig, rengeteg embernek adtam stílustanácsot, és arra jöttem rá, hogy a smink az nem csak festék az arcon, a ruha az nem csak textil a testen, hanem ennél sokkal több. Ez igazából önbizalmat ad, játék lehetőséget, és a lehetőséget az önkifejezésre. És szerintem ez kortól függetlenül bizony jár mindenkinek. Ezen a csatornán sokat beszélünk divatról, sminkről, stílusról, különösen a 40-50 éves nők tükrében, hiszen én magam is 50 fölötti vagyok. Úgyhogy, ha érdekelnek ezek a témák, akkor javaslom, hogy iratkozzál föl, nyomd meg a kis csengőcskét is, és így nem maradsz le semmilyen klassz videóról. Előre is köszi. Szóval, amikor belépünk a 40-es, de inkább az 50-es éveinkbe, ahogy már egy korábbi videóban is beszéltem róla, ez nem egy visszalépés, vagy egy visszafejlődés. Ahogy belépünk a 40-es éveink végébe, 50-es éveink elejében, sokszor érezhetjük úgy, hogy ez egy visszafejlődés, ez egy visszalépés. Pedig ez egyáltalán nem az, sokkal inkább egy lehetőség. Ez az az időszak, amikor végre elkezdhetjük megtalálni az igazi saját stílusunkat, ami tényleg minket tükröz, és nem a külvilág vagy ismerősök elvárásainak felel meg, nem a férfi tekintetnek, hanem a saját belső késztetésünknek. És igazából ez nem is olyan könnyű, mint ahogy gondolnánk, mert az évek során olyan sok réteg rakódott ránk, olyan sok elvárás, munkahelyi dresszkódok, a mit szól a szomszéd teória, családi elvárások, a közösség, divatirányzatok, hány divatirányzaton mentünk már túl, igaz? És ezt most mind szépen rétegenként le kell hámozni, hogy lássuk, hogy mi marad alatta, mikor már minden külső címkét levettünk. A világnak nagyon határozott véleménye van arról, hogy hogyan kellene kinézni egy 40 vagy 50 éves nőnek, vagy bármilyen korosztálynak e fölött.
határozott, de egymásnak totál ellentmondó, úgyhogy nehéz kiismerni magunkat. Ha fiatalosan öltözködsz, fiatalnak akarsz tűnni, akkor cikiznek, hogy túlságosan erőlködsz. Ha látszanak a ráncaid, vagy ősz a hajad, akkor elhagytad magad. Belépsz egy terembe, és szinte érzed, hogy méregetnek, hogy túl rövid a szoknyád, túl hosszú a hajad, túl piros a körmöd, vagy a rúzsod, túl kihívó vagy éppen túl unalmas. Természetesen az interneten, meg ez aztán abszolút felfokozottan jelentkezik. Szóval nagyon nehéz konformnak lenni ebben az időszakban, de az igazi kérdés az, hogy tényleg akarunk-e jó kislányok lenni és követni a szabályokat. Vagy itt az ideje egy kis lázadásnak, lehet, hogy itt az ideje, hogy egy kicsit rosszak legyünk, és hogy végre magunknak öltözködjünk. Szóval, hogy hogyan fogjunk neki ennek az egész stílus átformálásnak, vagy önmagad megtalálásának. Először is felejtsd el a mindent kidobok, és egy azonnali új identitást szeretnék varázsolni magamnak. Ez nem így működik, és nem is lesz igaz. Ez nem arról szól, hogy egyik napról a másikra egy teljesen új emberré kell válnod. Ez sokkal inkább önmagad felfedezése. Egy felfedező út, ahol újra megismered magad. És nagyon sokszor kapjuk azt a kritikát, hogy jaj, hát milyen felszínes dolog a divat, vagy a stílus, vagy az öltözködés. Én úgy gondolom, hogy ez egyáltalán nem egy felszínes dolog, sokkal inkább egy része annak, hogy az identitásodnak. Tehát, hogyha a külsőd rendben van, a belsőd is sokkal inkább rendben lesz. És minél inkább összhangban van ez a kettő, annál jobban fogod érezni magad a bőrödben. Szóval most adok neked néhány olyan ötletet, ami elindíthat ezen az utazáson. Először is tényleg nézz körül a szekrényedben, ez a legfontosabb. Kezd azzal, hogy megnézed, hogy melyik darabok azok, amikben igazán jól és kényelmesen érzed magad. Tehát nem úgy, hogy kényelmes, hanem úgy érzed benne magad, hogy csinos vagy, és tényleg komfortos vagy benne, és úgy érzed, hogy na ez aztán igazán engem tükröz. A kedvenc darabjaidat, amik most kedvenceid, nem 20 éve, vagy 20 évesen, hanem most. Tedd őket félre, mert ezek lesznek az alapjaid. Szabadulj meg a kötelezőktől. Na, hogy mit értek ez alatt? Mindent, amit csak azért tartasz meg, mert drágán vetted, még jó lesz valamire, mert anyukától kaptad karácsonyra, vagy azért, mert mások szerint jól áll ki vele. Ha nem érzed benne jól magad, nincs helye az új énednek a gardróbjában. Nem kell kidobni, nem kell mindent elhamarkodni, tedd bele egy zsákba, tedd le a pincébe vagy a padlásra, minden esetre szem elől, hogy ne keveredjen bele a hordható ruhatáradba. Aztán később majd eldöntöd, hogy mit kezdesz vele. Az, hogy merjél kísérletezni, az nagyon-nagyon fontos része ennek az utazásnak, mert annyira képesek vagyunk belerögzülni egy megszokott stílusba, hogy már szinte nem is gondolkodunk azon, hogy kilépjünk belőle. Ez ugyanaz, mikor van egy világnézeted, és nem tudsz azon kívül gondolkodni, mert elképzelhetetlennek tartod, hogy van élet azon kívül. De hát a stílus az egy könnyed dolog. Gyakorlatilag büntetlenül túl tudsz lépni ezeken a határokon, természetesen, hogyha van hozzá késztetésed. Szóval menj be egy boltba, és próbálj fel olyan darabokat, amiket messziről kerültél. Ha te egy farmeres, hátizsákos, tornacipős csajszi vagy, akkor vedd fel a legszűkebb ruhát, a legfényesebb selyemblúz, igazi nőies, libilobi ruhákat. Nem kell megvenned, csak érezd, hogy milyen lenne egy másik stílusba belebújni. Egyfajta játék, és szerintem nagyon-nagyon mókás játék. Szóval próbálj fel új fazonokat, szokatlan anyagokat, érdekes színkombinációkat. Lehet, hogy meglep, hogy mi az, amiben igazán jól érzed magad, és mi az, amit tök újdonság, de mégis vagy úgy érzed, hogy illik ehhez az új énedhez. Hogyha egy ruha miatt kihúzod magad, mosolyogsz, magabiztosnak érzed benne magad, akkor az a jó irány. Hogyha feszengsz, igazgatod, kicsit cikinek érzed magad, akár cikinek érzed, hogy kilép benne a próbafülkéből, és kényelmetlen érzés, akkor nyilvánvalóan ez nem lesz egy jó irány. Akkor engedd el, még akkor is, hogyha a tükörben úgy látod, hogy gyakorlatilag akár jól is állhatna. Ez a folyamat nem a tökéletes set vagy outfit megtalálásáról szól, hanem sokkal inkább, hogy olyan darabokkal vedd körül magad, ami
nem a külvilág nyomására került a gardróbodba, hanem sokkal inkább rólad szól. Mert nagyon sok olyan darabunk van egyébként, amiről azt hiszük, hogy hát nekem ez a stílusom, de közben egyáltalán nem, hanem ez a sok-sok rárakódott elvárás formálta a gardróbodat olyanná, amilyen. Nagyon javaslom, szerintem ez az egyik legjobb eszköz, és már a meglévő ruhatáradból is ki tudod alakítani ezt, vagy tudod használni, hogy játsz a kontrasztokkal. Nem kell tetőtől talpig romantikus szedben vagy sportos outfitben megjelenned, hanem akár kombinálhatod ezeket. Sokkal modernebb, hogyha például egy nőies blúzt kombinálsz farmerrel, vagy sportcipőt elegáns ruhával, vagy bármilyen olyan stílust, ami elvileg nem illene egymáshoz, de amikor összerakod, valahogy mégis működik. Ezt nevezik egyébként juxtapozíciónak, amiről már nagyon sokat beszéltem ezen a csatornán, és szerintem az egyik legfontosabb és leglátványosabb technika, hogy egy kicsit modernebb ízt adjunk az outfitnek, az öltözetnek. A juxtapozíció az gyakorlatilag, amiről beszéltem, hogy két olyan darab, olyan stílus összekombinálása, ami gyakorlatilag nem illik össze. Itt gondolhatsz textíliára, gondolhatsz színre, gondolhatsz stílusra. A lényeg az, hogy egy kicsit keverjük, kavarjuk, és adjunk egy kis fűszert a stílusnak. A cipő az egy nagyon-nagyon fontos dolog szerintem, 40-50 fölött pedig különösen. A cipőválasztás nagyon látványosan meghatározza az egész outfitedet. Egy menő sneaker vagy sportcipő, egy laza csizma, egy bakancs, ezek mind azonnal fel tudják dobni az outfitet, az öltözetet, és adnak egyfajta modern érzetet neki. Természetesen, ha jól választasz. Tudom, hogy nem könnyű ez az egész újragondolás, meg egyáltalán nem könnyű 40-50 fölötti nőnek lenni. Pláne úgy, hogy a menopauza, a mumusa is rátelepszik az önbizalmunkra, és mindenhol azt látod, hogy akkor szép, szexi, értékes egy nő, hogyha fiatal, 20 éves és roppanós. De ne hagyd, hogy ez a negatív hullám magával ragadjon, mert pont az ellenkezője igaz. Az 50 feletti nő a legszabadabb létforma ezen a bolygón. Ne leves, tök komolyan gondolom. Menopauza után nem hajt minket már a szaporodás kényszere, ez a belső motor, ami egyébként a férfiakat igen, 50 fölött is, szegények. Lehetőségünk van, hogy újra felfedezzük magunkat, egy újfajta létformába lépünk gyakorlatilag, ahol sokkal szabadabban élhetünk a társadalmi elvárások nélkül. Igen, mondhatod azt, hogy senki nem törődik velünk, így aztán teljesen mindegy, hogy mit veszel fel, mert senki nem törődik vele, így van. Szóval kihasználva a láthatatlanság erejét, ami ugye az 50 fölötti nők élethelyzetére abszolút jellemző, és újra láthatóvá válhatunk. Úgyhogy használd ki ezt a rendszer glitchet, ezt a hibát a rendszerben, mert így érheted el az igazi végső kiteljesedett formádat. Mindenképpen föl kell tenned ezt a kérdést magadnak ebben a korban, és tényleg most nem akarom ezt túl filozofálni, de szerintem nagyon érdekes, és engem most abszolút érint ez a kérdés, majd elmondom mindjárt, hogy miért, de hogy vajon kik vagyunk, amikor nem anyukák vagyunk, nem feleségek vagyunk, nem dolgozó nők vagyunk, mikor ezeket mind figyelmen kívül hagyjuk, ki az a nő ez alatt a sok réteg alatt. Tedd fel magadnak ezt a kérdést, egyébként nagyon érdekes, és ezt a nőt mutasd meg a világnak. Hogy miért aktuális ez nekem? Hát képzeljétek el, most egy kis sztori, nem lesz hosszú, ígérem azoknak, akik még nem ismernek engem, hogy képzeljétek el, hogy Dorka lányom elköltözik. Úristen, eljött ez az idő, ugye mi kettesben éltünk eddig, mint a Borsó meg a Héja, és most elköltözik, ugye 20 évesen, a barátjával ráadásul kaptak egy ilyen tanulói lakást, itt Svédországban ez így működik, hogy amikor egyetemista vagy, akkor jelentkezhetsz ilyen állami bérlakásra, ami kifejezetten tanulóknak jár, tehát csak tanulók vehetik ki, és ők olyan szerencsések voltak, hogy sikerült egy ilyet megkapniuk, úgyhogy oda fognak költözni, és itt hagy engem egyedül az én kislányom. Úgyhogy sok újra gondolni valóm van nekem is, nem csak stílus terén, hanem úgy az egész élet terén. Biztos sokan vagytok ilyen cipőbe, írjátok meg kommentbe, hogy ti hogy vészelitek túl ezt a szitút. Szóval újra kell alkotnunk magunkat, és megmutatni a világnak azt, hogy az 50 fölötti nők azok nem csak hogy láthatóak,
hanem világítanak, világító tornyok, mert értékesek vagyunk, bölcsek vagyunk, rengeteg tudást halmoztunk fel, és az, hogy a nő mennyire értékes, az csak a férfiak szemléletében van úgy, hogy csak a kor határozza meg. Igazából egy 50-es nő az egy kincs a világnak, mert még abszolút aktuális, friss, és rengeteg tudást tud átadni a társadalomnak, és emellett pedig nagyon sok gondoskodást is. De természetesen ehhez a feladathoz nekünk is fel kell nőni, hogy képesek legyünk példát mutatni az utánunk jövő generációnak. Úgyhogy egy új nevet adtam ennek a korszaknak, vagyis inkább nekünk, nőknek, akik megpróbálják másként látni ezt a változást, mint ahogy láttatni akarja velünk a társadalom, és ez a név, ez a krona. A kronosz szóból származik, és a krona számomra azt jelenti, amikor egy nő kilép az idő szorításából. Nem hagyja, hogy a kora határozza meg azt, hogy mit hordhat, mit csinálhat, hogy mennyire lehet nőies vagy vonzó. Nem a társadalom listáját pipálja ki, hanem saját magának öltözködik. Magáért változtat és magáért ragyog. Ez az a pillanat, ez a krona momentum, amikor a tükörben nézel, és nem azt keresed, hogy vajon tetszek-e valakinek, vagy mit fognak mások szólni ahhoz, ahogy kinézek, hanem sokkal inkább az, hogy igen, ez vagyok én, ezt kell látnod. Ez a szabadság és egyfajta önazonosság együtt az, ami elképesztően vonzóvá tehet bárkit. Totál mindegy, hogy hány gyertyát fúj el éppen a szülinapi tortáján. A krona szónak még nagy jelentősége lesz ezen a csatornán. Most még nem árulok el többet, mert szuper titkos. De annyit mondhatok, hogy írd be a naptáradba az augusztus 31-ét, mert akkor mindenre fény derül. Ez nem egy egyetlen dologra fog vonatkozni, hanem egy teljes mozgalmat fogunk létrehozni nekünk 50 éves nőknek, vagy 50 fölötti nőknek. Szerintem elképesztően izgalmas. Ha elsőként szeretnél értesülni ennek a megjelenéséről, akkor mindenképpen látogass el a boldal.com-ra, a weboldalamra, blogomra, iratkozz fel a hírlevélre, és akkor elsőként fogsz megkapni minden infót. Nem mellesleg, hogyha feliratkozol a hírlevélre, akkor megkapod az ingyenesen letölthető vásárlási kisokost, ami segít neked az okos vásárlásban, úgyhogy ez is egy kis extra plusz. Szóval nagyon izgalmas időszak elé nézünk, én nagyon izgatott vagyok. Na de térjünk vissza egy kicsit az öltözködésre. Hadd mutassak nektek néhány példát, amik tökéletesen kifejezik a krona nőt. Vegyük első példának az egyik influencert, Lindsay Slater-t, aki egy nagyon egyszerű hétköznapi nő volt, aki szeretett elegánsan öltözni, egy kicsit játszani a stílusával, amíg 60 éves korában egyszer csak stílusikon lett, mert akkor sokkal bevállalósabbá vált, sokkal különlegesebbé vált a stílusa, és az egyik divat héten, amikor elment egy divat bemutatóra, mindenki celebnek nézte, és elkezdték fotózni, felkerült az internetre, és az internet népe imádta, nem véletlenül. Ez adta az inspirációt, hogy elindítsa a blogját, aminek a címe Accidental Icon, ami magyarra fordítva valahogy úgy hangzana, hogy véletlenül ikon, vagy valami ilyesmi, balesetből ikonná, valami ilyesmit jelentene, tehát hogy tök véletlenül vált belőle divatikon, szó szerint erről van szó. A stílusa az egyáltalán nem egy ilyen fiatalosan erőltetett, izzadságszagú stílus, hanem sokkal inkább merész, sokszor művészi, nagyon sokszor visel ilyen nagyméretű, túlméretezett dolgokat, szokatlan formákat, nagyon-nagyon jellemző rá a juxtapozíció használata, amikor stílus keveredéssel alkot valami egészen újat. Szóval nem kell fiatalabbnak látszani ahhoz, hogy izgalmas legyél. Ez nagyon fontos üzenete, mert szerintem az egyediség az sokkal vonzóbb. De nézhetjük Emma Thompsont is, aki gyakorlatilag majdnem, hogy velünk egyidős. Korábban sikereinek ugye a csúcsán az abszolút visszafogott elegancia jellemezte, sokkal inkább egyfajta decens nőiesség. De olyan 50 éves kora körül elkezdett sokkal lazább, kényelmesebb, színesebb darabokat hordani. Nagyon gyakran laza, színes nadrágkosztümöt, bőszabású ruhát, lapos cipővel, de a legikonikusabb pillanata az volt, amikor a Buckingham palotába ment, hogy a királynő az dámává
avassa, hát ez a legnagyobb csúcs dolog, amit Angliába el lehet érni. És erre az eseményre egy nadrágkosztümben, egy nagyon laza nadrágkosztümben és fehér sportcipőben ment el. És az internet megint csak megőrült és zabálta. Szóval lehet mondani azt, hogy a stílusod attól lesz erős, hogy a saját szabályrendszered szerint mozogsz benne, és nem feltétlenül másokét követed. Az inspiráció az egy nagyon jó dolog, de az inspiráció az maradjon csak inspiráció. A stílusváltás az nem egy hirtelen drámai pillanat az életedben, amikor puff, na akkor most megváltoztatok mindent. Ez egy folyamat, amihez idő, és nagyon fontos, hogy önismeret kell. A Krona út első lépése az, hogy tényleg letisztíts magadról mindent, amit az élet rád pakolt, a család, a munkahely, a társadalom, vagy amit a régi beidegződések rád pakoltak. Szóval mindenképpen javaslom azt, hogy próbálj meg egy picit hátralépni, és egy külső szemlélő tekintetével nézni magadat. Tehát tényleg anélkül, a gondolat folyam nélkül, amivel kritizálod magad, mikor tükörben nézel. Felejtsük most el a kritikát, és próbálj magadra nézni úgy, mintha egy idegen nézne rád. Mit lát belőled egy idegen? Mert biztos vagyok benne, hogy valami teljesen mást, mint amit te gondolsz. Szóval most már kiválogattad azokat a ruhákat a szekrényedből, amik úgy érzed, hogy rólad beszélnek, kényelmesen érzed bennük magadat, nem feszengsz bennük, így van? Most válaszd ki a színeket is, ne csak a fazont nézd, hanem nézd a színt, mi az, amiben igazán jól érzed magad. Felejtsük most el a színtanácsadást, azt, hogy 20 évvel ezelőtt mit mondott neked a színtanácsadód, most csak nézd azt, hogy mik azok a színek, amik igazán komfortosak neked. Nem kell, hogy ezek a színek legyenek a teljes színpalettád, de nagyon klassz kiinduló pontot adhatnak neked. Szóval most már átnézted a ruhatáradat, tudod, hogy mi az, amit nem szeretsz, tudod, hogy mi az, amit szeretsz, miben érzed jól magad, milyen anyagokat kedvelsz, milyen fazonok azok, amik beváltak neked, illetve a színekről is már van egyfajta elgondolásod, hogy körülbelül milyen színek az, amik tetszenek neked. Természetesen ezeket lehet továbbfejleszteni és tágítani a láthatárodat, de van egy nagyon jó alapod most már ahhoz, hogy lásd, hogy mi az körülbelül, ami téged kifejez. Szóval ezek lesznek az első kiindulási pontok neked. Természetesen nézz minél több inspirációs képet az interneten, és próbálj meg játszani ezekkel az újdonságokkal. Ahogy mondtam, ezek csak az első lépések a szabadság és az önkifejezés útján. De hogyha elindultál, akkor célba is fogsz érni, ez biztos. Mindenkinek meg kell érlelődni ennek az igénynek, hogy valóban ez a változásra való igény megjelenjen az életedbe. Mint a gubó és a pillangó esete, amit már szintén említettem, kicsit kényelmetlenül kell érezned magad ahhoz, hogy egy igazi változás el tudjon indulni. Hogy igazából változtatni akarj. Szóval ezek még nem a végleges lépések, ez egyfajta bemelegítés. Az igazi átalakulás az ott kezdődik, amikor tudatosan fogod felépíteni a ruhatáradat, a külsőd, a stílusod, ami tényleg igazából téged fog tükrözni. És lehet, hogy ehhez tudok majd adni egy kis extra segítséget. De ez még titok. Várnod kell augusztus 31-éig, hogy megtudd hogyan. Még egy nagyon fontos kérdés, amit érdemes feltenni magadnak ezen a stílus utazáson, vagyis hogy magunknak. Érdekes kérdés, hogy vajon ki írta meg ezt a menetrendet, ami szerint mi nők éljük az életünket. Ki mondta azt, hogy 30 éves korodig gyereket kell szülnöd, vagy hogy 40 évesen már épp hogy vegetálsz, 50 évesen meg már temesd el magad, 65 évesen meg készen kell állja a nyugdíjra. Ki írta ezeket a szabályokat? Hát elmondhatom neked, hogy ezek a szabályok abból a korból jönnek, ahol a nők még, ha nagyon-nagyon szerencsések voltak, épp hogy elértek 70 éves korukig. És nem mellesleg a nők lehetőségei nagyon végesek voltak. Egy más világ. Ma viszont sokunk épp 50 fölött éli a legizgalmasabb, legaktívabb, legszabadabb éveit. Szóval nem vagy késésben, nem vagy lemaradva, és nem késő. Én 40 éves koromban váltottam országot, miről beszélünk. Szóval tényleg soha nem késő. Az igazi kérdés az inkább az, hogy hajlandó vagy-e változni, hajlandó vagy-e új szabályokat írni saját magadnak.
A Krona egyébként pontosan erről szól, hogy a kor az ne egy korlát legyen, hanem sokkal inkább kiinduló pont. És itt nem csak a divatról van szó, nagyon jól tudod, hogy minden mindennel összefügg. A divat az nem csak külsőség. Most adok neked egy feladatot, hogyha nyitott vagy rá, vegyél elő egy papírt, és írjál le 3 olyan dolgot, amit mindig meg szerettél volna tenni, ki szerettél volna próbálni, de vagy nem merted fiatal korodban, vagy most pedig már csak legyintesz rá, hogy úristen, ebbe a korba már minek, vagy már késő ebbe belefogni. Tudod, ezek a dolgok, amiket addig halaszgattál, amíg úgy érezted, hogy most már kicsúsztál az időből. Ezekre a dolgokra gondolok. Legyen szó karrierváltásról, egy új frizuráról, egy hajszínről, amit mindig ki szerettél volna próbálni. Lehet, hogy mindig szerettél volna táncolni, mondjuk tangózni, de nem volt rá lehetőséged. Vagy meg szerettél volna tanulni festeni, vagy motorozni, vagy ki szeretted volna próbálni, hogy milyen pucéran aludni, de mindig szégyellős voltál hozzá. Ilyen dolgokra gondolok. Amiket így félretolsz a gondolataidba, hogy ugyan már, hát az én koromban. Lehet szó bármilyen apróságról. Szóval írd le ezeket a kérdéseket, vagy ezeket a dolgokat, mint egyfajta bakancslistát, csak ne várj 70 éves korodig, míg megvalósítod, bár 70 éves korodban is még nagyon sok mindent megvalósíthatsz, de kezd el minél előbb, ne halaszgassunk most már. Kezdjük el. És kezd el őket kipipálgatni. Legyél bátor, kezd el a legkisebb dologgal, a legnagyobb aprósággal. Próbálj kimozdulni a komfortzónádból, mert a stílus az összefügg azzal, hogy érzed magad belülről, és vice versa. Tehát ezek kéz a kézben járnak, és csak úgy tudsz lenni ez a felszabadult önmagad, hogyha más dolgokkal is kísérletezel az életben, nem csak a ruháiddal. És még egy nagyon fontos tanács, hát ezt majdnem elfelejtettem, hogy kövesd a divatot. És tudom, hogy most azt mondod, hogy Virág, egy kicsit ellentmondásba keveredsz magaddal, nem? Azt mondtad, hogy vessünk le minden kényszert, és legyünk önmagunk, nem igaz? És én azt mondom erre, hogy a 2 lehet egyszerre is igaz. Ez nem ellentmondás. Az, hogy van saját stílusod, az még nem jelenti azt, hogy figyelmen kívül kell hagynod azt, hogy mi a mai, a modern és a trendi. Nem kell minden új divat őrületet követni, abszolút nem, de ismerni kell őket. Nagyon fontos ismerni őket. Ez segít elkerülni, hogy a stílusod poros, divatja múlt, vagy öreges legyen. Ne felejtsd el, fontos, hogy az ujjunkat mindig a divat ütőerén tartsuk, bármilyen korban is vagyunk. Így tudunk frissek, modernek és relevánsak maradni. És ehhez sokszor elég tényleg egy-egy apróság, egy kiegészítő, egy feltűnő kiegészítő, egy szín, egy érdekes fazon, egy fura formájú táska. Szóval nem kell nagy dolgokban gondolkodni, csak valami apróság, amit könnyedén be tudsz építeni a saját időtlen ruhatáradba, és a stílusodban tudsz maradni. Így te maradsz a középpontban, és a stílusod marad a középpontban, csak kapsz hozzá egy kis extra fűszert. Szóval nem kell mindent megváltoztatnod, elég egy kis lépés. Sőt, ez az első lépés a legfontosabb. Engedd el a kelleket, és kezdj el úgy élni, úgy öltözni, ahogy tényleg te szeretnél. A Krona is erről szól, a szabadságról, az önkifejezésről, az önazonosságról, és arról, hogy mi az a sztori, amit ma el akarsz mondani magadról. És ez még csak a kezdet. Augusztus 31-én valami olyat hozok neked, ami teljesen más szemszögből mutatja meg, hogy mit is jelent igazán önmagadnak lenni. Valami olyat, ami lehet, hogy mindent átír, amit eddig a stílusról gondoltál. Nagy szavak mi? És egyébként hogy tetszik ez a smink, ami rajtam van? Azért kérdezem, mert hogy a következő videóban ezt a sminket fogjuk elkészíteni. Egy kicsit bevállaló smink, drámai, az tény, de nagyon egyszerű megcsinálni, és nem kell aggódnod azon, hogy lóg a szemhéjad vagy ráncaid vannak. Ez egyáltalán nem számít ennél a sminknél, úgyhogy bárki velem tarthat, elárulom minden tippemet és trükkömet. Amúgy ennyi lett volna ez a kis mai monológom, nagyon kíváncsi vagyok, hogy tetszett nektek, vagy felmerültek benned új gondolatok a stílusról és az önkifejezésről. Mindenképpen írjátok meg kommentben. Hogyha tetszett ez a videó, akkor kérlek, hogy nyomj egy lájkot, oszd is meg, mert lehet, hogy más nőtársunknak is érdekes lehet. Természetesen iratkozzál is föl, mert hiszen klassz új videók jönnek.
Nagyon köszönöm, hogy itt voltál velem ma is. Találkozunk legközelebb. Sziasztok!